Mindenképpen a terület ismerete a legfontosabb. Ez a munkának a sava borsa. Mert amit nem ismerünk, megvédeni sem tudjuk. Minél inkább a területen vagy, annál többet tudsz te tenni a természetért. Nem árt, ha az ember olyan fizikai állapotban van, hogy képes egész nap gyalogolni. A talaj, a víz és a levegő az akkora kincs, aminél nincs nagyobb volumenű dolog. Ezeknek a védelme az eleve ösztönös kellene, hogy legyen, ha pedig nem, akkor pedig intelligenciából fakad. Zöld egyenruha, rangjelzés, szükség esetén kézifegyver, megkérdőjelezhetetlen szakmai tudás, hatalmas elhivatottság és erős érzelmi kötődés a természethez. A Természetvédelmi Őrszolgálat tagjai, vagyis a magyar rangerök őriznek 2 millió hektár védett területet. Veszélyeztetett fajokra figyelnek, oktatnak és formálják az emberek szemléletét. Az erdők felmérése nehéz feladat. A legpontosabb információt egy erdő állapotáról az ottani életközösség gazdagsága és ökológiai kapcsolatrendszere adja a természetvédelmi őrök számára. Filmsorozatunk változatos, akcióban gazdag, kalandos hétköznapjaikat mutatja be. Akcióban a természet őrzői. Csapdákkal az erdőlakókért. Koratavaszi késő délután a Bükki Nemzeti Parkban. Valami készülőben van az épp rügyező tölgyfák között. A természetvédelmi őr olyan állatok miatt jött ki a terepre, amelyek szorosan kötődnek a kökény virágzásához, illetve a tölgyek zsenge leveleihez. 10 évvel ezelőtt kerültem a Bükki Nemzeti Park igazgatóságához, tehát 10 éve vagyok természetvédelmi őr, ez a jubileumi évem. Olyan érzésem volt, hogy az megy természetvédelmi őrnek, aki szeretne valamit csinálni. Tehát nyilvánvalóan tettvágy vezérelt, mint ahogy valószínűleg sok más kollégát is. Tehát a természetért való törekvés vágya, ez hozott ide engem. Na, ez a tisztás teljesen jó. A környezetében vannak olyan fák, amelyek potenciálisan tápnövények lehetnek a lepkehernyóknak. Ez egy olyan fénycsapda lesz, egy UV fénycsapda, amellyel csalogatjuk a rovarokat. A dobozra felszerelünk egy terelőszerkezetet, amelynek ha nekiütköznek, akkor bele fognak esni a csapdába. Ezt nem látják az állatok, és ennek is ezen a tölcséren keresztül beesnek a csapda testébe, a vödörbe. Gábor az esti szürkületben több csapdát is kihelyez az erdő azon pontjain, ahol fel akarja mérni a terület egy érdekes lepkefaját. Így. Az emberi szem számára nem túl erős ez az UV-fényforrás. 8 wattos UV-fénycső a rovarok számára, főleg ezeknek az éjszakai lepkék számára egy erőteljes csalogató hatással bír. A fénycsapdákat otthagyja, majd éjszaka visszajön ellenőrizni az eredményt. Gábor közben egy másik módszert is kipróbál pár száz méterrel arrébb. Egy területen megáldott természetvédelmi őr, annak ellenére, hogy rendkívül sokrétű a munka, rengeteg irodai tevékenység, rengeteg adminisztráció, emberekkel való kapcsolattartást, nagyon nagy mennyiséget van terepen. Azért ennek ellenére ez a munkának a sava borsa. Enyhén fátyol felsős az ég, ami abból a szempontból jó, hogy a konkurenciát, a csillagokat, meg a holdat főleg azt kitakarja. Sokkal jobban lehet ilyenkor különböző fényeszközökkel csalogatni az állatokat, mint olyankor, amikor mondjuk telehold van. De gyakorlatilag ezzel a nagy vászonnal egy viszonylag nagyméretű felületet próbálunk képezni. A felállított és megvilágított nagyméretű vászon ide csalja a rovarokat. Ez a fénycsapdázás klasszikus módszere. Innen már egyszerű a feladat, csak fel kell írni az észlelt fajokat. A módszerhez persze áramra is szükség van. Ezt egy kisebb aggregátor biztosítja. Felvillant a fény, megérkezett az első lepkénk. A fénycsapdázás értékes adatsort ad, de célja most kimondottan egy faj előfordulásának kimutatása. Ez a faj a fokozottan védett magyar tavaszi fésűs bagolylepke, vagy ahogy a latin neve alapján Gábor becézgeti, Diószegi János Mitti. Tölgyeket fogyaszt, méghozzá későn fakadó tölgyeket. Így pont azokat az állományokat lehet megtalálni, amelyek erdészetileg a legnagyobb veszélynek vannak kitéve. Ezért fontos a monitoringozása, hiszen ahol a faj előfordul, ott jobban kell a természetvédelmi érdekeket érvényesíteni. Nézd már, csak nem a Schmitti szállt rám.
Na ez, te ki vagy? Te úgy mozogsz, mint egy Schmitti. Mutasd magad. Ő az a magyar tavaszi fésűs bagoly. Ez a középső picinke lepke. Íme. Ő szeret engem. Majd megül. Na, ez már így akkor örömteli. Gábor dokumentálja a fajt. Fotót készít róla, és rögzíti az adatokat az észlelési naplóban. Ó, ez jó lesz így. Hát nagyon szép itt az Újvegyemen látszik, milyen kisméretű jószág. 11-13 mm-es egy szárnya. Nyilván a munkánknak egyik alappillére, hogy azért gyűjtjük a biotikai adatokat, mert azt valamilyen munka során, vagy egy véleményezés, vagy erdőtervezéskor, vagy bármilyen szempontból, természetvédelmi kezelés szempontjából fel lehessen használni. Ezekre alapozódik minden. Gábor visszatér az UV-lámpás fénycsapdákhoz. Az erdő több pontján végzett felmérések segítenek megismerni a fajok előfordulását. Na, eltelt egy pár óra, mióta a csapdát lehelyeztük. Hát körbejárom először, nehogy itt üljön valaki, aki elrepül. Látjátok, mennyire klasszul beülnek az állatok mindenhová. Schmitti bátyánkat ebben nem látok most, érdekes mód. A rokonok itt vannak, de ő nincs. Mi őrszolgálatunk 34 fővel rendelkezik, engem is beleértve, és durván 900 000 hektár az a működési terület, az a közigazgatási egység, amelyen dolgozunk. Ebből nyilván a védett területek aránya kisebb. Gábor pár héttel később egy másik faj nyomába eredt területén, és kollégáival egy különleges módszerrel gyűjtik be a lepkék hernyóit. A módszer nagyon egyszerű, nem kell semmi más, csak egy nagy bot és egy jó nagy esernyő. Kicsi is, nagy is. Ezt hívják a szakemberek kopogtatásnak. A most vizsgált faj a fokozottan védett anker araszoló. Magyarországon írták le elsőként. Májusban a hernyók még aktívan mozognak és táplálkoznak. Ez a lepkefaj nagyon sérülékeny, mert ha élőhelye elpusztul, képtelen más területre átköltözni. Így a monitorozása, a faj állapotának vizsgálata kiemelt feladat. Számos egyéb lárva is beesik az ernyőbe. Látjuk például, hogy lesz-e gradáció, mondjuk ez a leveleken is látszik már általában, hogy meg vannak rágva, de például, hogyha sok bábrabló van, akkor azért az már jól utal arra, hogy hát itt lehet, hogy most hernyó gradáció lesz. 6-8 méter magasan nem lehet kopogtatni. Tehát nyilvánvalóan ez a mintavételezés olyan helyen jó, ahol mondjuk egy ilyen bokorerdő élőhelyen. Na, a Geri talált egyet, az egy már bábozódás előtt álló hernyó. Aha, nagyon szép. Szépen látszódik rajta a bélyeg. És látszik, hogy a légzőnyírás itt a narancsos fordul van. Ott van a nyakadon is egy. Ankerke? Igen, ezt le is lehet. Az átlagtól való jelentős eltérés okozza, hogy jutott a természetvédelmi őr nyakára is egy példány. A rokonfajok hernyóit nehéz szabad szemmel megkülönböztetni egymástól. Így Gábor a pontos meghatározás érdekében egy nagyítóval is leellenőrzi a megtalált lárvákat. Magának a fajnak az a jelentősége, hogy sok máshoz hasonlóan teljes mértékben szárnyatlan a nőstény. Ezáltal gyakorlatilag emberi léptékben nulla a terjedési lehetősége a fajnak. A molyhostölgyesek fantasztikusan értékes élőhelyek, és ha egyszer valamilyen drasztikus beavatkozás, tehát mondjuk a teljes kitermelése megtörtént, akkor gyakorlatilag a faj eltűnik a területről. És ez nagyon jól mutatja, hogy azok a helyek gyakorlatilag ősi jellegű molyhostölgyeseknek nevezhetők, ahol megtalálható a faj. És hogyha valamilyen élőhely rekonstrukciós, tehát legeltetést akarnak a területen, és szeretnének csereírtást, akkor ezt el tudjuk mondani véleményben, hogy meg lehet nyitni a területet jobban, de a molyhostölgyeket, azokat kiemelt védelemben kell részesíteni, szükséges a faj fennmaradása érdekében. Annak ellenére, hogy évtizedekenként mindig új egyezmények vannak, folyamatosan növekszik a eltűnőben lévő fajok száma, tehát valamit nem csinálunk jól. De ha ezt komolyan gondoljuk, akkor sokkal több energiát kellene ténylegesen beleölnünk abba, hogy a természetvédelem az ne csak egy jól hangzó szó legyen, hanem annak a gyakorlati végkimenetele is sokkal jobb legyen, mint most.
A Duna-Ipoly Nemzeti Park területén a Gerecsében is erdőmonitorozást végeznek, de itt egy egészen más fajt vizsgálnak. Előkerül a madárháló is, csak most nem madarat fognak vele. Sok egyéb feladatom is van, amire a legbüszkébb vagyok, hogy én vagyok a Batman, tehát ez azt jelenti, hogy denevérekkel is foglalkozom. Ezt viszont nem csak az őrkerületen belül, hanem gyakorlatilag a 3 megyébe, tehát a Börzsönybe, a Gerecsébe, a Vértesbe. Nem úgy repül, mint a madár, hogy az egyik bokrosabb részből átmegy a másikba, hanem utak fölött, vagy patakmeder fölött, tehát ahol nincsen annyi fa, több a hely, tehát így hosszába repül. És akkor a denevérész meg azt próbálja, hogy ezeket a koridorokat próbálja keresztbe hálózni. 8, 9. De a másik felére is próbálunk rakni, ahol a vízfolyás jön be a tabacskába, hogy hát ott is találunk állatot. Zoltán munkáját kollégái és önkéntesek segítik. Ismerős nekik a terep, hiszen a monitorozást itt évente megismétlik. Tavaly 40 példányt sikerült megfogni, ezek 10 fajt képviseltek. A madarászháló nagyon vékony anyagból készül, szinte láthatatlan. Ha kész a háló, akkor már nincs más feladat, mint megvárni a sötétedést. Addig is rögzítik a helyszín GPS koordinátáit. Annyira érdekes és annyira csodálatos világ, a denevérek világa, hogy sokat küzdöttem azért, hogy foglalkozhassak velük. Egyrészt nyáron a erdei hálózások során végzek felméréseket, meg hát a nászidőszakban, tehát főleg nyár végén, ősszel, amikor a különböző nászhelyeket keresik fel az állatok, tehát bányákat, barlangokat, és a biotikai adataikat felvesszük, és hát kapunk egy képet arról, hogy milyen állatok, milyen mennyiségben keresik fel azokat a helyeket. Éppen besötétedett, és az első példányok már bele is repültek a hálóba. A torka alapítva meg fogunk harapni, bár ő mondjuk annyira pici, hogy nagyon nem. Hozok egy állatot. Ez egy nőstény, tehát még kicsinyei is vannak, szokott emlője van. A denevérek testsúlyát és fontosabb testméreteit rögzítik. 38,88. Nagyon szép, igen. Nagyon szép színváltozat. Folyamatosan gyűlnek a hálóba akadt példányok. A puha textilzsákban nyugodtan várnak a mérésre. Jaj, de gyönyörű. Tényleg egy kis denevér jött, egy fokozottan védett faj. Kislány, szoptatós. Zoltán alaposan megnézi az állatot, a legapróbb részletekre is figyel. A balszárny 5. ujjának második ujjperce deformált. Most már csak egy jelölés kell neki. Azért jelölik meg erre alkalmas festékkel, mert így lehet tudni, hogy melyik állat adatait vették már fel. Akadnak denevérek, akik már annyira kedvelik a természetvédelmi őrt, hogy többször is jelentkeznek mérésre. A megvizsgált példányokat a befogás helyéhez közel engedik szabadon. Az ember küzd azért, hogy megmaradjon a természeti érték, megmaradjon az a terület, megmaradjon az a táj, az a faj. Nem magáért küzd, nem azért, hogy ő neki megmaradjon, hanem az embereknek, a társadalomnak, a jövőnek. Hát nem is a pénz miatt dolgoztak itt sohasem az emberek, hanem a hivatástudat miatt, meg amiatt, mert hogy szeretik azt, amit csinálnak. Tehát én is szeretem, amit csinálok, az a legjobb benne. Az Őrségi Nemzeti Parkban is eljött a felmérés ideje. Az Őri-Szentpéteri vadkacsástó az egyik állomása az országos biodiverzitás monitorozó rendszernek. Itt nem a repülőfajokat, hanem az erdei tavacskák, a tókák lakóit, elsősorban a védett kétéltűeket monitorozzák. Ezek a fajok jól jelzik az élővíz minőségét. Az őrségben jellemző egyfajta kisméretű állóvíz a tóka. Ezeket az emberek gyakorlatilag a saját telkükön ásták ki, dombtetőkön, mivel nem akartak lemenni a völgyajakba vízért. Ezek a tókák manapság ezt a funkciókat nem igazán látják el, viszont rendkívül gazdag élővilágnak adnak otthont. Mihály a kétéltőek kitűnő szakértője, ezért az egész Őrségi Nemzeti Parkban ő végzi ezeket a tavaszi felméréseket.
A több tucatnyi csapdát a természetvédelmi őrök este helyezik ki, és másnap reggel már ellenőrzik is. Így kiderül, milyen fajok fordulnak elő ezen az élőhelyen. A gőték leginkább ezeket a vízinövényes, gyékényes helyeket kedvelik. Egészen gyékényes mosorosaktól, ahol pedig inkább tisztább vízű. Nem az a célunk, hogy minél több gőtét megfogjunk, hanem hogy egy reális képet kapjunk a tó élővilágáról. Ebben egy ebihal van, ebben egy víziskorpió látható. A csapdák elhelyezésénél arra is figyelni kell, hogy ezek különböző tulajdonságú pontokra kerüljenek. Fogtunk egy egész nagy gőtét, szóval ha megnézzük ezt a taraját, erről fel lehet ismerni már, hogy taras gőtével van dolgunk. Pettyes gőtől nagyjából fele ekkorára tud csak megnőni. Ez a mintázat, ez gyakorlatilag minden egyednek egyedi, olyan mint egy új lenyomat. Hímeknél látható a fáradószerv kitüremkedése itt a kloákánál. Hát miután felírtuk ugye az állat faját, nemét, visszaengedjük oda, ahol fogtuk őket. Az alpesi gőte Európában sokfelé előfordul. Különféle élőhelytípusokhoz alkalmazkodott. Hazánkban viszont elszigetelődött populációkat alkot, amelyek sérülékenyek. Az utóbbi években több sikeres természetvédelmi beavatkozás történt. Ezek közé tartozik a szaporodási időszakban használt vízterek megóvása, és új, a keréknyomokat kiváltó tavacskák létesítése. Az alpesi gőte például egy rendkívül fontos faj, ugyanis ez alapvetően hegyvidékekhez kötődik, és ehhez képest egy dombvidéken is megvan, tehát arra mindenképpen vigyáznunk kell. 2 hím, meg egy nőstény. Mihály és kollégái körbejárják az erdei tókát. A másik oldalra raktam ki. Alaposan átvizsgálják az összes kihelyezett csapdát. Viszonylag kevés csapdát használtunk, de ennek ellenére sikerült fognunk 4 gőtét, ami mindenképpen azt jelenti, hogy egy gőtében gazdag élőhely, és érdemes rá továbbiakban is vigyázni. Az alpesi gőte védelmi program fő feladata a szaporodás szempontjából fontos vizek karbantartása és újak létesítése. A gőték időszakos vizekben randevúznak, amik nagyon gyorsan változnak, gyakran kiszáradnak. A fajmegőrzési program emiatt nehéz, de már látszanak az első eredmények. A hídnál szokott lenni, de volt a följebb. Én nagyon lejjebb nem hallottam még ezt a hídet. Én igazándiból nem vagyok hegyi ember, tehát az, hogy a Börzsönyben dolgozom, ez még nem jelenti azt, hogy a hegyek a szívem csücske. Bár van néhány hegyi faj, amit nagyon szeretek, egyik ilyen a kislégykapó, amivel sokat foglalkozom, ez egy nagyon picike madár. Kislégykapó fogásra. Remélhetőleg összejön kifigyelt revírekben. Tamás gyűrűz már évek óta a Börzsönyben is. Ez a madár egy fokozottan védett, érdekes erdei énekes madár. Ádám és Tamás a madárgyűrűző táborokban is jól bevált hálót helyeznek ki a revír területére. Nálunk csak kevés helyen költ a kislégykapó, főleg hegységeink mély szurdokvölgyeiben telepszik meg. A faj ritka fészkelő hazánkban. A Börzsönyben, patakvölgyeiben, a Visegrádi hegységben fordul elő. Persze, megpillantani nagyon nehéz. A mai napon a befogását úgynevezett behívással valósítják meg. Ez egy kis hangozó készülék, amire föl van véve a madárnak a hangja. Mindig az adottat válasszuk ki annak, amelyiket éppen szeretnénk megfogni. Beállítjuk a hangot, elindítjuk és már szólít a madárnak a hangja egyszer. A behívásnál a hím azt hiszi, egy vetélytárson a közelben. Ezért a hanghoz közel repül, hogy elzavarja a betolakodót. Az őrszolgálat munkatársai a közelből figyelik a madarat. Ezek az emberek, akik felöltik azt a ruhát, ami rajtam is látható, azok a természet szolgálatában kell, hogy álljanak. Ez az életük minden részét át kell, hogy hassa. Ádám és Tamás sikerrel jártak. Úgy tűnik, végre sikerült megfogni egy példányt. Aha, egy fiatal hím. Szebb hím majd Tamásnak. Gyakorlott, óvatos kezek kellenek, hiszen ez a madár alig 10 grammos. Na, gyönyörű. Ahogy fiatal madár, második éves, azt tudjuk, hogy tavaly volt fióka. 2 éves korán, 3 éves korán lesz teljesen nagyon szép, vörösbegyszerű. Rögzítik a madár legfontosabb adatait, majd gyűrűt is kap.
Egy ilyen kis termetű madárra természetesen a legapróbb gyűrűt kell felrakni. A dokumentálást fényképezőgéppel is elvégzik, lefotózzák a szárny mintázatát. A faj monitorozása nagyon fontos. Mivel erdőben fészkel, az erdőgazdálkodásnak is kiemelkedő szerepe van a faj fennmaradásában. Hiszen ha meghagyják az idős, száraz odvasfákat, azzal költőhelyet biztosítanak a kislégykapó számára. Természeti értékek, amelyek valójában nemzeti kincsek is egyben, azoknak a megbecsültsége sajnos nem olyan fokú, mint ahogy az elvárható lenne. Tehát ez nagyon jó lenne, hogyha össztársadalmilag és döntéshozói szinten is emelkedni tudna. Csak elég arra gondolni, hogy a talaj, a víz és a levegő az akkora kincs, aminél nincs nagyobb volumenű dolog. Ezeknek a védelme az eleve ösztönös kellene, hogy legyen, ha pedig nem, akkor pedig intelligenciából fakadó. A Hortobágyi Nemzeti Park Szatmár-Bereg megyei tájegységénél a természetvédelmi őrök érdekes akcióba kezdenek. A kocsi csomagtartójából sisak és nyílvessző kerül elő. Fekete gólya ellenőrzésre jöttünk, már korábban visszanéztük az itteni fekete gólya párnak a fészkét, és vannak benne fiókák. Most vannak abban a korban, hogy elvégezhetjük a fiókák jelölését. A tájegységünkben 40-45 pár fekete gólya territóriumról tudunk, ami a szatmár-beregi térségben olyan 20-25 párt jelent. A korábban felvett GPS adatok segítenek megtalálni a sűrű erdőben a fészek pontos helyét. Ez csak fészek fölött van az alsó sérülés. Az a nagyágból ott kell látni. Ez nem egy normál nyílvessző, ez egy sokkal nehezebb nyílvessző, mint amit használnak az íjászok. Úgy kell keresni azt a pozíciót, ahonnan be lehet látni azt a területet, amit szeretnénk eltalálni. Bemeljük elsőre, ha szólok, akkor fog vissza, jó? Egy jó célzás, és már repül is a nyíl. Jó. Jó, most megnézzük, hogy jó helyen ment át a zsinór. A faj nagyon érzékeny a zavarásra, ezért az őrszolgálat tagjainak gyorsan kell cselekedniük. A fekete gólya elsősorban a vizes élőhelyek közelében lévő erdőket kedveli. A lombkorona alsó részébe általában egy kihajló vastag ágra építi gallyakból álló fészkét. A felett van egy pici száraz csongfogja, ha felém jössz, leakad. Jó, most már gyere vissza standolni, jó lesz így. A fekete gólyákat 2008 óta gyűrűzzük a tájegységben. Ez idő alatt több mint 200 fiókára helyeztünk jelölőgyűrűt, ebből számos megkerülés, visszafogás, leolvasás volt már. A feljutáshoz komoly hegymászó felszerelésre és szakmai tudásra van szükség. A természetvédelmi őr gyakorlott mozdulatokkal indul felfelé. A Nemzeti Park igazgatóságnál 4 fő rendelkezik ipari alpinista végzettséggel. A fészkek elhelyezkedése az nagyon változó, a 3 méteres magasságtól egészen a 23 méteres magasságig előfordulnak. Átszerelek, 2 fióka van. Zsákolok. Engedem. A fiókákat lassan és óvatosan engedik le. Itt a gyorsaságnál fontosabb a biztonságuk. Lent mérés és adatrögzítés kezdődik. Majd 2 fajta gyűrűt helyeznek el a lábukon. A modernebb, színes gyűrűk azért előnyösek, mert nagyobb távolságból is könnyen leolvashatóak. Az adatok felvétele és a gyűrűzés után a fiókákat visszahelyezik a zsákokba, és felhúzzák a fészekhez. A fekete gólyára leselkedő veszélyeztető tényezők közül mindenképpen ki kell emelni a zavarást, az erdőgazdálkodási tevékenységeket. Az ilyen öreg erdőkre egyre nagyobb gazdasági nyomás nehezedik. Ma már sok fekete gólya pár csak néhány évig használja a fészkét. A zavarás miatt évről évre kénytelen odébb állni. A hazai populáció csak az öreg ártéri erdőkkel és a vizes élőhelyekkel együtt őrizhető meg. A fekete gólya abban hasonlít a denevérekhez, az alpesi gőtéhez és a kis légykapóhoz, hogy csak az élőhelyével együtt lehet megvédeni és megmenteni az utókor számára.